Ugye tudod, hogy akkor is, hogyha nagyon sokat költesz egy profi hangrendszerre, mondjuk egy vezeték nélküli mikrofonrendszerre, akkor is pár dolgot még be kell állítanod. Van egy szériám kifejezetten vezeték nélküli mikrofonrendszerekről, és elég sok kérdést kaptam néhány fontos részletről, és valamiért senki nem csinált még erről videót, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ebben a gyors videóban beszéljük át. Át fogjuk beszélni, hogy amikor kibontjuk, mi az első lépés, ahogy be kell állítani, vagy hogyha egy új lokációnál forgatunk, mit kell megnéznünk, és néhány ilyen tipikus hibáról is, mint például amikor így berezonál, vagy ilyen sziszegés hallható. Át fogjuk beszélni mind a digitális és az analóg rendszerekre, hogy mit kell tenni, és van pár dolog, ami meg fog lepni téged, hogy teljesen egyértelműnek tűnik, de mégis több van mögötte. Úgyhogy mindenféleképpen nézd végig az egész videót, kezdjük is el, de előtte intro. Volt már veled olyan, hogy megvettél valamilyen nagyon drága eszközt, el akartad kezdeni használni, de mégsem volt minden annyira egyértelmű, hogy hogy kell. Vagy, hogy a legjobbat szeretnéd belőle kihozni, de mégsem egy ilyen plug and play-szerű dolog, hanem sokkal bonyolultabbnak tűnik. So hard! Oh. Én pontosan így éreztem a vezeték nélküli hangrendszerekkel, hogyha te is, akkor mutasd meg úgy azzal, hogy benyomod a like gombot, ami egy nagy segítség lenne nekem, a csatornának, és hogy itt egy közösséget építsünk. Oké, most az első dolog, amit beszélünk át, hogy megvetted az új király kis hangrendszered, mik az első lépések? Általános szabályként a digitális mindig egyszerűbb. Hogyha nem tervezel egy időben 8-nál több transmittert használni, ugye 8-nál több mikrofont, akkor használj digitálist, mert vagy alapból szinkronizálva van, vagy két szinkrongomb benyomásával vevő adónál, már kész is vagy, használhatod is, semmi dolgod. Most az analóg egy picit trükkösebb, többet kell vele játszani, de nem agysebészet, nem kell aggódni. Ugye mindegyik egy gyári beállítású frekvenciára vannak szinkronizálva, és ez egy-egy. Egyes bank, egyes csatorna. Na most a trükk, amit nem láttam semmilyen más videóban, meg leírva sem, és a Sennheiseresektől kaptam, az az, hogy nem szabad az adót bekapcsolni, hanem először a vevőt kell, és legyen egy autószkennelés. Meg fogja nézni a teljes frekvenciatartományt, és kiválasztja azt, ahol a legkevesebb interferencia van, ami nyilván a legbiztonságosabb bank, és azt kell választani. Ha érdekel, hogy az adótnak miért kell, hogy kikapcsolva legyen, az indok nagyon egyszerű. Azért, mert a receiver rész ugye azt úgy venné, minthogyha az is valamit zavarná a frekvenciába. Tehát ki kell, hogy legyen kapcsolva, mert így tudjuk megtalálni a legjobbat, míg az, amin működne, azt is egy interferenciának venné. Szóval még egyszer, először a vevőn csináljuk meg a frekvencia beállításokat, és csak utána kapcsoljuk be az adót. Vagy adókat, és utána már a SYNC gombbal össze is párosíthatunk akár kettőt, vagy utána már több eszközt is. Van egy extra lépés mind analógnál, mind digitálnál is, ami a gainnek, kvázi a hangerőnek a beállítása. Amire nagyon fontos, hogy odafigyelj, hogy megnézd, hogy akin van a mikrofon, milyen hangosan beszél, és mindig csinálj egy tesztfelvételt. Nézd meg, hogy nem-e túl hangos, nem-e túl halk, ugye mínusz 12 és mínusz 6 decibel között kell, hogy legyen. Így mindig biztos lehetsz abban, hogy az audiód megfelelő hangerőn van. Oké, következő. Mi van, hogyha egy teljesen új helyszínen vagy, és rengeteg eszköz van ott, és lehet, hogy interferencia keletkezik? A folyamat amúgy nagyon hasonló digitálisnál, semmi dolgod nincsen, magától megcsinálja az egészet. De az analógnál nagyon javaslom, hogy mindig csináld meg ezt a szkennelési játékot, amit az előbb mondtam, csak pár perc, és ez adja a garanciát, hogy jó audiód legyen. De, hogyha egy olyan lusta arc vagy, mint akár én is, van azért egy kis kapu, hogy csak a vevőt kapcsold be, és nézd meg az RF-et, ami rádiófrekvenciát jelent. Ugye ez mutatja meg azt amúgy, hogy mennyire erős a kapcsolat az adó és a vevő között. De ugye az adó most ki van kapcsolva, és ezért nullát kell, hogy mutasson, vagy szinten nullát, és nem szabad, hogy mozogjon. Szóval ez ugyanaz, mint hogyha le lenne némítva a mikrofon, és ugye nem látsz semmilyen mozgást, nem hallasz semmit. De ha egy kis mozgást is látsz úgy, hogy nincs bekapcsolva az adó, akkor tudod azt, hogy valami interferencia van ott, és meg kell újra csinálni a szkennelést.
és miért ne csinálnánk meg, hiszen nem akarunk kockáztatni semmit. Vagy akarunk? Nem. Oké, hogyha ezzel megvagyunk, mutatok még egy extra tippet azoknak, akik több mikrofont használnak. Csak hogy újra átvegyük, ugye meg kell nézni a bankokat és a csatornákat, és mindig ugyanazt a bankot használjuk az összes adó számára, de mindenkinek lesz egy saját csatornája. Például 3 mikrofonunk van, akkor ez 1-1, 1-2 és 1-3. Itt annyi a dolgunk, hogy ezt a frekvencia szkennelés mindegyik mikrofonnal megcsináljuk, úgy, hogy az előtte lévő már be van kapcsolva. Szóval például, hogyha már az első adót és vevőt összekapcsoltuk, akkor utána megcsinálhatjuk még a második, harmadik adó kikapcsolt állapotában még egy csatornára, és utána összepárosítjuk, majd a harmadikra, és így tovább. Amúgy az összes gyártó ezt kikalkulálta minden vezeték nélküli rendszerre, tehát egymásnak különböző vezeték nélküli rendszerek nagy valószínűséggel nem fognak interferenciát okozni, de érdemes mindig lecsekkolni. Végül, de nem utolsó sorban, beszéljünk ilyen tipikus hibákról. Mi van, hogyha elveszted a jelet, vagy túl gyenge, vagy hallasz valamilyen rezgést, ilyen sziszegést, vagy zajt? Mit kell ilyenkor ellenőrizni? Mit kell csinálnod? Nos, a szkennelés, amiről az előbb beszéltünk, az esetek 90%-ában megoldja a problémát. A többire érdemes letesztelni más eszközzel is. Tehát, hogyha mondjuk van egy másik adónk, vagy mondjuk egy más csiptető mikrofonunk, nézzük meg, hát ha a kábellel van gond. Hogyha ugye ott van több eszköz, akkor nézzük meg, hogy ha másikat használunk, hogy működik-e, de amúgy ne féljünk, nyugodtan menjünk el egy demóboltba, próbáljuk ki az ott lévő dolgokat, és itt mondanám, hogy az Audio Partner egy akkora jó társ, és segített ezeknek a videóknak az összerakásába, nem csak az azért, mert megkaptam ezeket az eszközöket, hanem tényleg végig tudtuk beszélni azt, hogy mi mire való, kaptam egy ilyen alaptechnikai oktatást egy villamos mérnöktől, és hogy elmondta azokat a technikai dolgokat egy hétköznapi ember szintjén, amit most át tudtam neked adni, pont ez volt a cél, sőt, még a Cinematography Magyarország Facebook csoportba fel is tettem a kérdést, hogy kit mi érdekel a vezeték nélküli rendszerek kapcsán, jött jó pár válasz is, és ez alapján építettük fel pont ezt a videót is. Szóval egy szó mint 100, nyugodtan keressétek az Audio Partnert is, vagy menj be bármilyen boltba és merjél kérdezni. Oké, egy másik tipikus ilyen hiba, pedig nagyon egyszerű odafigyelni rá, hogy a kameránknak vagy a hangfelvevőnknek megnézzük a beállításait. Lehet, hogy valaki mute-olta vagy kikapcsolta az audiót, vagy a kamerába túl halk vagy túl hangos, és lehet, hogyha csak ezt lecsekkoljuk, már megszűnik a probléma. És hogyha hangszintről beszélünk, hogyha van ez a sziszegés vagy zaj, akkor minden bizonnyal a gain nem jó, ugye ez a hangerő. Lehet, hogy mondjuk előzőleg valaki olyannal vettünk fel, aki nagyon hangosan beszél, ezért messze volt a mikrofon és lejjebb véve a gain, aztán most valaki meg halkabban beszél, és hiába pozícionáltuk fel a mikrofont, mégis halk. Akkor csak fel kell ezt erősíteni, és már is jó. És nagyjából ennyi is. Hogyha bármit kihagytam, vagy van valamilyen kérdésed, kérlek írd meg kommentbe, és megpróbálok válaszolni, vagy akár a Sennheiser Audio Partnert is megkérdezem. De még egyszer, te is nyugodtan merjél megkeresni márkákat, és kérdezni tőlük. Minden link a leírásban ott van, ugye a like-gomb alatt, amit benyomhatnál, hogyha hasznosnak találtad ezt a videót. Mindenféleképpen nézd meg ennek a szériának az előbbi részeit is, ahol bemutatom az összes vezeték nélküli rendszert, az AVX-et, az Evolution Wireless-t, mindenről van benne szó és hangtesztekkel is, úgyhogy ha nem láttad, mindenféleképpen nézd meg. És amúgy, hogyha valami old school irányba szeretnél menni, nem akarsz vezeték nélkülit, és a legjobb árértékarányú puska mikrofont keresed, akkor számomra az egyértelműen a Sennheiser MKH416. Ez van itt fent, ez is voltam ugye az audio tesztben, és erről van egy külön review is, egy külön bemutatóm, amit ide felteszek, ha érdekel, nézd meg. Ha most találkoztunk először, és még nem vagy feliratkozva, kérlek, mindenféleképpen tedd meg, és a csengőt is nyomd meg, rengeteg tartalmam jön, úgyhogy remélem, hogy találkozunk egy következő videóban, például ebben, vagy ebben. Köszi, hogy itt voltál, kattints, szia, sziasztok!